Szép estét kívánok, köszöntöm az Agrárinfó nézőit. Mai adásunkban Réti Major, illetve a halgazdaság kerül előtérbe, annál is inkább, mert egy új halfajtát honosítottak meg. A szakemberek szerint a fekete sügér lehet a horgászok kedvence. Réti Majorban az Aranypont szakemberei fokozottan ügyelnek arra, hogy kiszolgálják a horgásztársadalom változó igényeit. Lévai Ferenc halország fejedelme jeleskedik a kínálat szélesítésében, idén a fekete sügér meghonosítását tűzte ki célul. Folyamatosan ki kell szolgálni az új igényeket. Mik az új igények? A sporttól sok mozgással járó ragadozózás. Már az se baj, ha 5 kilós, az se baj, ha 5 dekás vagy 50 dekás, csak legyen valami, ami rácsap a műcsalira, amire lehet menni, bújni, árak között járkálni, parkszélén húzni a kis villantónkat. Hát most erre az igényre készültünk föl. A őshonos halunk, vagy pontosabban hát kb. 70 éve már itt van a fekete sügér. Ez a fekete sügér nagyon válogatós, nagyon nehezen lehet a horogra csalni, de ez a kisebbik baj, nehéz tenyészteni, és kevés helyen marad meg. Nem olyan, mint a törpe harcsa, hogy tele van a világ vele, sajnos, viszont ellensége például a fekete sügér is a törpe harcsának. Többek között ezért kapták fel a tenyésztését, na meg azért, mert a kis villantóknak ő se tud ellenállni. Amit most csináltuk, és amit most megnézhetünk ebbe a csöndes augusztusi télbe, mert hát azért 13 vagy 14 fok van hirtelennyibe, az az, amikor egy hibridet próbálunk meg meghonosítani. Ez a hibrid a tengeri nagy fehér sügérnek a hibridje a fekete sügérrel, egy jó növekedésű, gyors, dinamikus hal, sokkal jobban nő, mint a fekete sügér eddigi méréseink szerint, és azt szeretnénk, hogyha ebből a halból, amelyik nem szaporodó képes, tehát bárhova kihelyezhető, anélkül a gond nélkül, hogy inváziós halfajjá válna, bár azzá válna, örülne neki mindenki, azt hiszem, viszont fantasztikusan bírja a horgot, szereti a csalit, úgy mozdul, mint a villám. A sülő ehhez képest egy lassú öregember kapása csak éppen, hogy oda nyúl, lehúzza, elviszi egy métert. Na ez nem. Ez megtámadja úgy a villantót, hogy koppanik, amikor hozzácsap, és én szeretném azt, hogyha jövőre lennének már 30 dekás példányaink, kb. Arra gondolunk, hogy ez a méret az, amikor már sporthalnak is jó, de persze van egy eltett szándékunk is még vele, hiszen intenzíven tartható tápon nevelhető kis területen, persze nagy gondossággal. Ez pedig az adagos hal kérdése. Sajnos sülőből Magyarországon soha nem lesz annyi, amennyi a tányérra kerülve. Hát elég lenne a hazai fogyasztásnak, ennek örülünk, hiszen a legfinomabb halaink egyike, tehát a tógazdasági tenyésztése nagyon nehézkes. Ez a hal viszont nagyon bírja a tógazdasági körülményeket, és pont ő az, ami 30 dekás korában szép gömbölyünk kereken, ugyanúgy, mint mondjuk világon elterjedt a tengeri rokona, a tengeri sügér, hát ő is egy adagos hal lehetne Magyarországon, és lenne megint a tányérunkon egy citromfalatokkal megtűzelt, szépen ívelt hátú, szálkamentes jó kis halunk. Hát ez lenne a sügér, a csíkos sügér. Hát ez a jövő, viszont azért itt van nekünk a jelen is, a pontja, harcsa és a többi olyan halfajta, ami elterjedt a magyar halfogyasztók körében. Hogy állunk ebben a tekintetben? Elmehetünk Csopakon csárdába, olyan halételeket kóstolhattunk meg a balatonparti csárdákban mostanában, ponyból, harcsából, süllőből, hogy le a kalappal előtte. Hála Istennek nem csak a népszerűség és nem csak a megszokottság az, ami uralkodik, hanem új ízek, teljesen új felfogásba is dolgoznak, és örülök annak, hogy a magyar gasztronómia felfedezte a halat, a pontyot, a harcsát. Hadd mondjam azt, hogy most előre lendült, és hála Istennek a nekifutásból nem csak nekiveselkedés, hanem tömegtermelés lesz. A saját szürke harcsánk, az európai harcsatermelés. Nálunk is tonna szám van már itt, hála Istennek, a 2 kilós karácsonyra szánt pecsenye harcsa, aminél finomabbat nehéz elképzelni, csak a bőrét kell lehúznunk, a feje farka mehet az alaplébe, és ezt a gyönyörű kis hófehér húsú jószágot betekerjük békönszalonnába, picit megforgatjuk, merítezünk egy kis kumpli tepsébe, hozzá se kell nyúlni, fél óra múlva készen van, és ha még ettünk finomat, hát ez az. Tehát a hagyományos halaink is, hála Istennek, előre törtek egy kicsit a népszerűségi listán. Én kérném azt minden kedves fogyasztótól, együnk halat. Egyszer egy héten legalább pénteket tessék halat enni, vagy törekedni rá, ha étteremben vagyunk, ha a piac felé járunk, egyszer egy héten hal. Gyógyszer, orvosság az egészségünk alapja és a legegészségesebb magyar fehérje forrás. Tehát kimondhatjuk, hogy a mahal, illetve Lévai Ferenc törekvései, amelyben a hal és a halfogyasztás népszerűségét súlykolta, nyitott fülekre találtak? Én úgy látom, igen. Ha azt mondom, hogy a rendszerváltás óta eltelt időszakban megdupláztuk a halfogyasztást, ez nem tűnik soknak. De azt igen, hogy hála Istennek az igényes, a magára adó, a súlyával, egészségével törődő ember ma már válogat az élelmiszerek között, és ami nagyon fontos a hazai élelmiszerbe, és nem hazabeszélek, csak ez világtendencia. Minél rövidebb az ökológiai lábnyom, minél korábbi időszakból, rosszul mondom, minél rövidebb úton érkezik a tányérig el az élelmiszer, annál több a beltartalmi értéke. Ne bántsuk ez a szerencsétlen hekket, ezt a kis nyomorú csacsi halat, mert nagyon sokan szeretik, és népszerű volt annak idején, de
tudjuk, hogy hány ezer kilométerről jön, meddig van jégbefagyasztva, hó melyik tengerből fogták ki, milyen szennyezésekkel van tele a tenger. Hát sajnos tudjuk. Ellentétben a magyar hallal, amelyik 200 kilométeren belül a konyhába kerül. És mit csináljuk? Hála Istennek egészséges és jó magyar vizeken és kiváló technológiákkal. Én mindenkinek ajánlanám, hogy ha lehet választani, nem csak azért, mert egy populáris dolog most magyarnak lenni, és nem csak azért, mert hiszek abba, hogy itt hol kell munkahelyet teremteni, hanem mert ez a legegészségesebb, az élelmiszer biztonság ma legalább annyira fontos, mint az összes többi. A járvány itt a nyakunkon, vírusok vírusa, baromfi vírus, sertéspestis vírus, embervírus, mindegyiknek egy alapja van. Erős immunrendszer. Az erős immunrendszer az kell, hogy teljes értékű táplálékot fogyasszunk. Ebbe a halat a fehérjék közül semmi nem beri meg. Nem dápompumpátó föl, nem a világból jött. Itt hol van Magyarországon, mit csináltuk? Követhető a tótól a tányérig a hal útja. Egyik legfontosabb kérdésnek én ezt tartanám ma. Továbbra is Réti Majorban vagyunk, hiszen új utakon járnak a halgazdaságok és a koronavírus járvány a halastavak tulajdonosai okán új struktúrával és új halfajták telepítésével kívánják megszólítani a horgászatokat. Az Aranypont Zrt. Arról ismerszik meg, hogy a halgazdaság mellett természetesen megvannak a földek, megvannak azok a tenyészállatok, amelyek nagyon fontosak. Ugyanakkor figyelni kell a horgászokra is, hiszen a horgásztársadalom bizony mondom, hogy nagyon szereti, a kiszolgálják őket, és nagyon sok mindenre van szükségük. Hát ha itt körülnézünk, akkor természetesen láthatjuk, hogy itt aztán van minden, ami kell. Még halak is. Több lábon állásnak az alapja mindenképpen azt gondolom, hogy a horgászcentrumban, hogy egy ilyen üzlet is legyen. Teljesen igaz, mi eleve úgy hívtuk magunkat, hogy multifunkcionális tógazdálkodás, ami azt jelenti, hogy minden erőforrást, ami csak rendelkezésünkre áll, legyen az éppen egy darab, ahol lucernát vetünk az állatoknak, vagy legyen egy szőlő, ahol a saját magunk szórakozására is, meg arra, hogy jó bort ígyunk, bort termelünk, de éppen így benne van a kertészet is, és persze a horgászat. Ez a század, a kihívás százada a szolgáltatók számára. A koronavírusnak nem sok pozitív hatása van, bizony megszenvedjük mindenki, aki ebbe az országba vagy éppen ma a világon, de vannak pozitív hatásai is, például a magyarok megismerik Magyarországot. Soha nem látott emberek jöttek el hozzánk is, hogy láttak, hallottak, nem mentek most sehova, hát milyen csodálatos dolgok vannak itt nálunk. Nagyon fontos a horgászoknak is, mint a turizmus minden ágának, az a tökéletes kiszolgálása, amire nekem mindig a jó példa Ausztria. Ha az ember kimegy bárhova egy kis településre, ha van ott egy kis patakocska, ha van hozzá egy domb, ahol lehet esetleg fölmenni, vagy síelni rajta, ha van egy gyerek játszó, tétér már beépültek, és a maguk kényelmes, nyugodt tempójába élvezik mindazt, ami szépen passzívan hozza a hasznot. Én azt gondolom, hogy nekünk is felé kell elmennünk, és ezt az irányt követjük, hogy amit csak lehet, azt odaadunk a kedves látogatónak, legyen az horgász, legyen egy gasztroturista, legyen egy múzeum látogató. A minőség és a sokoldalúság az azt hiszem a legfontosabb kihívás ma a szolgáltatási szektorban, vagy a gazdaság egészébe. Azt látjuk, hogy nagyon könnyen megroppanik egy-egy ágazat, a halászati ágazat is nehéz helyzetbe került, és csak kormányzati segítséggel tudtunk kijönni a vírusból, hiszen közel 1200 tonna halat lehetett kitelepítenünk állami pénzen. Ami aztán persze bőségesen visszajött a pénzügyminisztériumnak a halászat és horgászati vizekbe, de milyen nagy dolog volt az, hogy nem roppantunk meg és nem mentünk tönkre. Közben persze a vendéglátás pedig soha nem látott csúcsokat önket, és a horgász turizmus is, hiszen a városból kiszabaduló és szabadba vágyó emberek egészséges módon szerettek volna elkerülni a járványt, és bizony a vidék fölértékelődött. Hát amit itt látunk a horgászcentrumban, én megmondom őszintén, a felét nem ismerem, de hát én halászember lennék, a legújabb kütyüket, etetőanyagokat, ánizsos tök magolajat, meg hasonló kókuszos reszedékeket nyilván nem fogok tudni fejbe tartani, de a kolléganői mindent tudnak, amit erről tudni kell, és azt hiszem, hogy a következő időszak is arról szól majd, hogy ezt a szolgáltatás rendszert bővítsük. Többek között például, ha majd kimegyünk, akkor látni fogjuk a szabadidő eltöltés kultúrát módjaival, kis központi terekkel, ahol össze lehet jönni, bandázni egymástól kellő távolságra, gyerekjátszóteret kell fejlesztenünk, nagyon fontos a gyerekekkel való törődés, és az, hogy a családok együtt vannak. Lehet látni a hétvégén kb. 100 vendégre 300 látogató jut, mert mindenki hozza magával a picit, az anyóst, a barátnőjét, akár a családtagokat, és a hölgyek is horgászni kezdtek. Ez egy nagyon jó dolog, hogy most már láttunk itt szólóba is, tehát férfi kísérő nélkül két-három hölgy csapatot is, akik bizony nekiálltak és horgáztak. Ez a szórakozás
foglalkozás az, ami mindenki számára csak előnyökkel jár. Pihenés, kikapcsolódás, jó levegő, akár napfény, és minden olyan, amit az ember egyébként a városban napi munkája során kénytelen nélkülözni. És nem kell elmenni a görög szigetekre, vagy akár az Adriára, ahhoz, hogy jól érezzük magunkat, ahol magyarul szólnak hozzánk, ahol magyarul beszélhetünk, és ahol úgy érezzük, hogy mi vagyunk azok, akik igazi vendégek. Egy horgászparadicsomban igenis helye van az ilyen paradicsomnak is. Én azt gondolom, hogy ez a nyugalom szigete mindenképpen. Honnét jött a gondolat, hogy egy kicsit egy ilyen bensőséges környezetet teremts? Igény. Jó 15 éve fogalmazta meg azt, hogy a horgászat a magányosok sportja helyett a családok sportja lesz, hiszen átalakult a világ ritmusa. Nagyon mindenki, aki egy kicsit is szeretné előre vinni a familiája meg a saját egyéni sorsát, sokkal többet dolgozik, sokkal terheltebb, még ha nem is a szó fizikai értelmében. Szükség lesz arra, hogy a családok együtt legyenek, fizikai értelemben együtt, amikor ott a gyerek, ott a mama, ahhoz olyan környezet kell, ahol el lehet menni kultúráltan egy toaletre, ahol van zuhanyozó, ha arról van szó, ahol éppen ha arról, ne adj Isten, megcsipett a darázs, akkor 10 percen belül orvoshoz lehet jutni, és olyan hely is, ahova ki lehet szépen jönni, kultúráltan szórakozni, olyan közegbe, ahol az ember jól érzi magát. Minőség nélkül nincs minőségi turizmus nélkül nincs bevétel. Nagyon egyszerű a dolog, hála Istennek azt látom Magyarországon, hogy hatalmas a fejlődés. Aki a Balatonon ma végig megy, mondjuk nem amikor óriási tömeg van, akkor azt látja, hogy semmi különbség az olasz tengerpart vagy a francia tengerpart között. Nem kell szégyenkezzünk, mondjuk Dalmáciát illetően, akármelyik kis balatonparti települést nézzük meg, és én úgy gondoltam, amikor még ezt az egészet elkezdtük, hogy nagyon fontos az a lábra állás, ami a jövőről szól, nem arról, ami ma van, nem a mai pénzről, hanem arról, ami majd 2 év múlva lesz, vagy 3, vagy 5, és most ezen az úton haladnánk tovább, szállásokat fejlesztünk, közösségi házat építünk, és persze virágot ültetünk, füvet nyírunk, és megteszünk mindent azért, hogy úgy menjen a kedves vendége, hogy mosolyogva azzal, hogy visszavárjuk, és nyugodtan mondhatjuk, hogy az egy büszkeség, hogy egyes szálláshelyénket meg az idén lekötötték jövőre. Ez a trend nem csak arról szól, ami most a vírus kapcsán kialakult, hanem arról is, hogy a minőségi szolgáltatás az, ami megalapozza a hosszú távú fejlesztés és fejlődés lehetőségét. Tovább lépünk a horgászturizmusba is, nem csak óriás halak vannak most már, hanem jövőre harcsázó csapatot fogunk építeni, ahol harcsázni lehet. Hozunk új halakat, például csikos sügeret, amiket kis mikrovillantókkal lehet majd fogni, és megteszünk mindent, hogy a sodor vonalban maradjunk, hiszen mint minden az életben a horgásport fejlődése egy kihívás. Nagyon örülök annak, hogy a Magyarországos Horgász Szövetség is fölismerte ezt, és ma a halászok és horgászok között, bár ez nem ide tartozó téma, végre béke van, és jó látni azt az építkezést, amit a Magyarországos Horgász Szövetség a MOH-hoz készít. 80 ezerre több a horgász az idén, mint amennyi tavaly volt például. És nagyon korszerű szervezetet épített ki magának, egy nagyon jó infrastruktúrális háttérrel, és természetesen pénzzel is. A legnagyobb lépés az, hogy a horgássport maga minőségi sporttá váljon, pont a MOH-hoz az utolsó 3-4 évi tevékenysége. És ebből mi sem maradunk ki, hiszen az látszik, hogy a népszerűvé vált sportok, azok vonzák az embereket, és nem csak az embereket, hanem nyilván a bevételt is gyarapítják, ami nekünk is szempont. Azért arról beszéltünk, hogy a horgászturizmus folyamatosan fejlődik, tehát a pandémia idején is nagyon fontos volt, hogy a horgászok azért tudtak hódolni szenvedélyüknek. Nekem az a szó jutott eszembe, amikor itt körülnézünk, hogy idél. Az is. Különösen, ha belegondolunk, hogy a hétvégét el lehet tölteni egy olyan Balaton mellett, ahol 2 óra, mire eljutunk A-ból B-be, és ez csak 20 kilométer. Hát hála Istennek, ez egy sokkal tágasabb tér, és ebbe az időben rengeteg minden belefér. Belefér a futtágozó gyerek a pelenkával, belefér az anyuka, aki napozik közben a fél árnyékba, bele a férjem, uram, aki fogott 3 szép pontyot, és most éppen fáraszt egyet, és a nagy gyerek még húzza kifelé, és belefér az, hogy kitoljuk mondjuk a nagypapát a tolókocsival, mert neki is jár egy kis D-vitamin, meg egy kis napsütés, meg egy kis együttlét és öröm abban, hogy együtt lehet és szórakozhat velünk. Hát ez a családbarátság, amiről már beszéltük, az hiszem a legfontosabb dolgok egyike a mi horgászturizmusunkban. Úgy alakítottuk ki a tereinket, hogy elférjünk, sokan elférjünk benne. A horgászat időnként már úgy látom csak kellék, hiszen látom, mikor a fiatal párok egymás mellett kézen fogva ülnek, és együtt lesik a botot, óriási dolog. És én hiszek abba, hogy efelé kell eltolódni a turizmus egy részének legalábbis, nem csak templomok, látványosságok és rongya égető napsütés van, hanem van ennek ez szelidebb változata, ahol az élmény mellett az együttlét öröme is a
a része ennek a feelingnek, ami réti majót jelenti, és persze, ha valaki éppen egy pizzát szeretne, akkor az megsütik gyorsan neki. Ha innen étterembe akarna menni ebédelni, akkor foglaljon helyet a réti majori halászcsárdába, a terület másik felén. Ha éppen arra van kedve, hogy egy picit hűvösebbre menne, akkor ott a pincénk is, meg itt van hozzá a múzeum is. Tehát azt a komplexitást szerettük volna elérni, és építettük ma már föl, amire méltán büszkék lehetünk, hiszen egy mezőgazdasági ágazatra épül az a szolgáltatás, aminek a gyors pénzforgása, a hatékony kiszolgálása, és minden, ami ahhoz kell, hogy a komfortosan érezzék magát az eltérő igényű vendégek, azt igyekszünk így biztosítani a számukra. A fenntartató fejlődés záloga nyilván, hogy esztendőről esztendőre valami újat adnak. A horgászturizmust hogyan lehet ezen túl fejleszteni, hiszen azért látjuk, hogy itt Réti-Majorban egyre többen vannak. Nagy igény van most azokra, hogy extra körülmények között legyenek, és próbálunk majd olyan, például építünk most egy olyan kis szigetet, ahol ha éppen van 15 ember, és ők szeretnének külön és maguk horgászni csak, akkor lesz egy külön kis ellátóház hozzá, ahol csak a saját családjukkal, a barátjukkal, a névnapot ünneplő kedves közönséggel le tudnak ülni, és külön van neki egy kicsit szelektálódni. Tehát az a hosszú part, hogy mindenki ott van egymás mellett, az az egyik modell, a másik az, hogy van 3-4 olyan kis 10-15-20 fős ellátására alkalmas szigetecske bejáró külön partszakasz, az együvé tartozás örömét is megélheti mindenki, és nem kell a szomszédba nézni, ha éppen megittem egy kócsört. Tehát ezt szeretnénk az egyik felől, a másik feléről pedig az új halfajok, amikről már egy párszor volt szó, azt gondolom, hogy mindig kell valamit újítani, jövőre a csíkos sügírrel akarunk kijönni, ami egy fantasztikusan jó halfaj, a fekete sügírnek és a fehér nagy tengeri sügírnek a hibridje, gyorsan nő 60-70 dekás példányokat nevelünk most belőlük, azokat engedjük majd ki, amelyek mindenre, ami mozog és él és rabolható, az rá fog rabolni, és ha nem is olyan könnyű a süllőt meg a csukát horogra csalni, a sügeret talán könnyebb lesz, és azzal próbálkozunk majd, hogy egy kicsit újítanánk a horgászaton. Sok keszeget akarunk kitenni, mert a keszeg is egy nagyon kellemes horgászati lehetőség, a finom botta, a vékony szegedése, pláne a gyerekes szülőknek, hiszen egy raj keszeg, ha jön, akkor abból 5-6-7-10 darabot is ki lehet fogni ellentétbe a pontyokkal. Mindig igyekszünk valami újat nyújtani, olyasmit, ami a tavalyi évben még nem volt. Most csináltunk egy hibridet, ezt a pontykárást, ahol a mi széles kárászunkat, ezt a nagyon gyámoltalan kis országot, az aranykárást a pontyal kereszteztük. Hát egy természetes hibrid is, tehát a természetben is előfordul, és egy jó növekedésű, gyors kis 30-40 dekás két éves korában lapos kis keszegszerű halat kaptunk, akinek a fele az anyjára üt, a pontyra robosztusabb, gyorsabb növekedésű, a másik fele pedig a gyámoltan a apjára, nagyon szép színű, gyönyörű, színesek az úszókái, és hát nincsen baj, hogy csak egy pici kis kezdeményezéske, hogy azért valamit hoztunk a nagy családtól is, viszont ugyanolyan kis parcéli turkáló életmódot folytat, mint amilyet a aranykárász, vagy széles kárász, a magyar kárász, és így ki tudnák szorítani mondjuk ezt a invazív ezüst kárászt, amit ha valahova bevett a fene, akkor kiirtani sem tudjuk, mert úgy szapódik, mint a parlagfű. Tehát ez a mi csapásuk, a törpehacsa, meg az ezüst kárász, hát ezeket kell egy kicsit háttérbe szorítani az új hibriddel, amelyik életképesebb és könnyebben elfogja azt a teritoriumot, ami az övé volt ezelőtt 50-100 évvel, csak hát ugye az inváziós fajok mindig erősebbek. Hát egy kicsit ebbe az irányba húzódunk el, hogy minden évben valami újat nyújtani annak a társadalomnak, ami hála Istennek számon tart bennünket, a horgásztársadalom, és szívesen van velünk. A Boritérre rendezték meg a Nóihegyi Szent István borlovagrend hagyományos találkozóját. Az idén két új borlovagot avattak az ünnepségen, és természetesen nem maradhatott el a Fehérvári Tánc Egyesületek bemutatója sem. A Mária Völgy idén is megtelt élettel. Az öreghegyi polgárokat és az ide látogatókat színes, látványos színpadi produkciók fogadták a Boritéren. A programban fellépő Főnix és Felicita együttesek fiataljai szórakoztatták a közönséget. Östör Anna Mária önkormányzati képviselő büszke arra, hogy ez a találkozó évről évre bizonyítja az öreghegyiek összetartozását. Fontos, hogy egy városrésznek, egy közösségnek legyen egy rendezvénye, és hát nekünk mindig az augusztusi öreghegyi mulatságok a rendezvény. Ez most nem úgy alakult az idén, és nem is szeretnénk, hogy ezt bárki összehasonlítsa azzal, hiszen ez a művészkorzó. Úgyhogy nagy szeretettel készültünk ezzel is. Én remélem, hogy az öreghegyiek itt lesznek, megnézik a fiatalokat, a műsorokat, egy kis operett, mégis azért egy kis vidámabb műfaj, de nem maradhat el a hagyományos köszöntő és a kenyér és boráldás sem.
Cserpakovics András polgármester köszöntőjében elmondta, fontosnak tartja, hogy az öreghegyi ünnepségek tradíciója tovább él, hiszen a városrész fejlődése mindenképpen rányomja bélyegét Székesfehérvár jövőjére is. Úgy érzem, hogy sikerült azt elérni, hogy a hagyomány nem szakadt meg, még hogyha nem is teljesen úgy folytatódik, mint ahogy egyébként megszoktuk, hiszen tudjuk, hogy sok ezer ember szokott a öreghegyi mulatságokra eljönni a város különböző területeiről, városrészeiből, de azt hiszem, hogy most is szépen sokan fognak eljönni ma ide, hogy a hagyományoknak megfelelően augusztus 20-a előestéjét itt az Öreghegyen ünnepeljük. Igen, egy kicsit másként, kicsit szerényebb körülmények között, de úgy érzem, hogy ugyanolyan meghitten és a fehérvári jelleget kidomborítva lehet most ezt a programot megtartani. Egy csodálatos helyen Székesfehérvárnak, az Öreghegy is az, és hát a Borivár szomszédsága pedig úgy gondolom, hogy mindegyikünknek jogos büszkeség. És azt hiszem, hogy ezek a rendezvények teszik különlegessé a fehérvári augusztus 20-át, nem elfelejtve, hogy valójában Szent István napját igazán hitelesen éppen Székesfehérváról lehet megélni. A fehérvári programszervező Kft. Munkatársainak köszönhetően a tradícióknak megfelelően rangos fellépők biztosították a jó kedvet idén is. Idén valóban rendhagyó ez az úgymond öreghegyi mulatság, hiszen nem is öreghegyi mulatságnak hívjuk, ez most igazából a járványügyi helyzet miatt egy kicsit leegyszerűsödött, tehát most művészkorzózunk, művészkorzó van az Öreghegyen. Ez azt jelenti, hogy ugye a járvány miatt korlátozásokat és minden előírás betartva az esti nagy létszámra számot tartó programjainkat azt visszamondtuk, tehát nem lesz tűzi játék, de nem azt mondom el, ami nem lesz, tehát hogy ennek okán van az, hogy egy rövidebb műsorral készültünk, és 4 órától a szokásos rendben, tehát a Főnix és a Felicita táncosai lesznek a színpadon, utána pedig a Noé-hegyi borrend tagjai fognak bevonulni. A borítéri színpad közönség előtt ismét bemutatkoztak és felhőtlen szórakozást nyújtottak a Phoenix Rock and Roll Sporttánc Egyesület csoportjai. Mi minden évben részesei vagyunk az öreghegyi mulatságoknak. Most is nagyon dinamikus műsorral készültünk, minden korosztály jött tőlünk, a piciktől kezdve a felnőttekig, lesznek akrobatikus rock and roll koreográfiák, meg látványtáncok is, és mindent bemutatunk a közönségnek. Az öreghegyi mulatságok állandó vendége hazánk egyik legeredményesebb és legnépszerűbb modern tánccsoportja, a Felicita. Szijjártó Krisztina művészeti vezetőként ismét egy közönségvonzó műsort állított színpadra. Na, újdonsággal nem készültünk, hiszen nekünk is szünet volt, sőt azt gondolom, hogy mi indultunk legkésőbb a karantén miatt, hiszen a műfázak nagyon-nagyon sokáig zárva voltak, úgyhogy nekünk több mint negyedéveset ki a gyakorlásból, meg a versenyszezonból, ha minden igaz, szeptemberbe kezdünk, úgyhogy elsősorban most a versenyekre próbálunk megkészülni, úgyhogy olyan szinten tudjuk folytatni, ahol abban maradt ez márciusban. A Királyi Napok rendezvénysorozatának évről évre az egyik meghatározó eleme a Noé-hegyi Szent István borlovagrend és meghívott vendégeinek felvonulása, ami az idén sem maradhatott el. Dinnyés Ferenc, a Noé-hegyi Szent István borlovagrend kancellárja az alkalmat kiemelt eseményként kezeli, hiszen a nemesnedű ünnepe megerősíti a borrend tagjait is abban, hogy méltó módon képviseljék az öreghegyi szőlősgazdákat. A résztvevőket Cserpakovics András városunk polgármestere és Östör Anna Mária településrész önkormányzati képviselője is köszöntötte. Az idei borversenyünk az egy kicsit csúszott, tehát a szokásos áprilisi rendezvényünket el kellett halasztani az ismert helyzetek miatt, ezért is most tudtuk megrendezni pár hete. Azt gondolom, hogy 40 tétel felhozatal volt, nagyon jó eredmények születtek, most fogjuk kihirdetni a Öreghegy borászat címét. A találkozón ünnepélyes keretek között avattak fel két új borlovagot, ahol Horváth Miklós Csaba, a vendéglátó városrész képviselője kettős minőségében vett részt, hiszen ő a borlovagrend egyik alapító tagja is. Hála Isten, azért a pandémia ellenére valóban itt a megyéből el tudott jönni 6-7 borrend, és hát, aki öreghegyi ki tudott jönni, azok a pár 10-20 százan, körülbelül ők is remélem láthatják, hogy a hagyományokat próbáljuk továbbvinni még ilyen körülmények között is. Tehát ez a borrendi borlovagavatás, borádás, kenyérszentelés, Isten, ez most már valóban hagyományossá válik itt nálunk, és remélem, hogy legközelebb hosszabb programmal tudjuk majd várni az öreghegyieket, és hát ma is még lesz folytatása,
részben, amiről kevés szó esett ma, de azért meg fogunk emlékezni a nemrégen elhunyt nagymesterünkről, Mészárovics Imréről is. Tehát ezután a itteni színpadi rendezvény után még összejövünk egy szükebb körű vacsorára, ahol lesz elbeszélgetés a jövőről is, és a múltról is, és hát emlékezünk az Imrére. Tornyai Gábor öreghegyi plébános, aki az idén is megszentelte az új kenyeret és a bort, elgondolkodtató szavaival, megértő mondataival sokat segített azoknak, akik még tartózkodóak a közösséggel szemben. Kedves nézőink, köszönöm figyelmüket, találkozunk a jövő héten ugyanebben az időpontban, ugyanitt, viszontlátásra!